Anyuka, kinyitottam a hűtődet, és így hátra hőköltem, mert amilyen szag onnan kijött, tényleg tele van lejárt, romlott étellel. Most tényleg nem érzed a szagát? De igen, kidobom, anyuka, mert hogyha ezeket megeszed, abból betegség lesz, meg kórház lesz. Ne veszekedj velem, igen, kidobom őket. Ismerős? Voltál már ilyen helyzetben? Hát mielőtt belevágok a témába, demens hozzátartozó itt hűtőjét, bármilyen borzalmak vannak benne, nem a szeme láttára takarított ki. Nem. Ezzel biztos, hogy magadra haragítod, és olyan országos balhét húzol a saját fejedre, amit még nem láttál. Tehát első és legfontosabb, bármi van abban a hűtőben, valaki vigye el sétálni a demens hozzátartozódat, amíg te kitakarítod a hűtőt, ne lássa. Na, de egyébként a mai videónk témája ez nem ez, hanem a szagok. A szaglásnak a változása demenciában, ami egy hát meglehetősen ilyen alattomos dolog, mert ennek aztán tényleg semmilyen fizikai jele így nincsen, hogy egy ember mennyire érzi a szagokat, úgyhogy beszélgessünk ma erről. A szaglás az egy nagyon ősi érzékünk, és azt kell tudni róla, hogy a legerősebb érzelmeket idézi fel. Gondolj arra, hogy milyen volt az a nagymamának az almás lepénye, ugye a karácsonyi illatok, tehát a szagok, az illatok, azok nagyon erős érzelmi reakciót váltanak ki, semmi közük nincsen az értelemhez, hanem azonnal mennek az orron keresztül, az érzelmi központba, ide hátra a fejünkbe, amit úgy hívnak, hogy amigdala, az érzelemfeldolgozó központ, és feldolgozódnak, és nagyon erős érzelmeket váltanak ki. Na most a szagoknak van még egy fontos szerepük, az pedig az, hogy védjenek bennünket, aminek rossz szaga van, azt nem esszük meg. Nagyon fontos. Bejön az undor érzése. Zárójelet hadd nyissak, mert van egy nagyon érdekes dolog. Amikor megszületik a csecsemő, akkor ugye nagyjából másfél-két, de lehet, hogy 3 évig pelenkázni kell, és ha visszagondolsz a saját anyukaságodra, akkor bizonyára emlékszel arra, hogy semmiféle undorérzés nincs az embernek a kis babája, meg a kis totyogós gyereke pelenkájával kapcsolatban. Ezt azért mondom el, mert nagyon érdekes, hogy a természet kikapcsolja arra az időre az undorérzését. Tehát egyszerűen a tele pelenka sem undorító, és amikor a gyerek szobatiszta lesz, és önállóan intézi a dolgait, akkor utána már visszajön az undor érzése, és mondjuk már egy 10 éves gyerekemnél már lehet, hogy azt mondom, hogy kisfiam, hát nem nagyon szeretném ezt a dolgot helyetted megcsinálni. És csak azért mondom el, mert hogyha a demens hozzátartozódat kell pelenkázni, és brutálisan undorodsz, az normális. A gyerekkel kapcsolatban ugye ott a feladatok része, és mivel a gyereket szeretjük, meg föl kell nevelni az utódot, meg útjára kell indítani, a természet egy kicsit így a segítségünkre siet, hogy ne undorodjunk 2-3 éven keresztül. Viszont már a szülőnek a pelenkázása, meg a WC intézése, az már nem az élet normális része, ott már undorodunk bizony ezektől a szagoktól. Na, zárójelet be is zárom, és akkor vissza ahhoz, hogy mi a helyzet a szaglással. Szóval ez a szaglásnak a feladata, hogy érzelmi reakciókat indítson el, meg megvédjen bennünket, és hogy változik demenciában. Igazából azt nehéz megmondani, hogy maga a szaglás hogy változik, az viszont egészen biztos, hogy kikapcsolódik, ki tud kapcsolódni, az a dolog, hogy a szagokhoz társítsa ezt a veszélyérzést. Tehát például nyitva hagyja a gázcsapot, és könnyen lehet, hogy érzi a gázszagot, csak az agya nem dolgozza fel, és nem kezd villogni a vészvillogó, hogy gázszag van, kapcsolt ki, hanem szerinte az úgy oké. Ugyanígy az égett szagok. Tehát főz, elfelejti, leég a kaja, valószínűleg az orra működik, tehát érzi, de az adatfeldolgozás nem működik, és akkor valaki bejön, és megcsapja az égett szag, és anyuka, Jézus Mária, mit csinálsz? Tehát nincs itt semmi baj. Ja, kaja? Ja, hát igen.
Ugyanígy a romlott étel szaga, tehát nem ér el valahogy a tudatáig, fogalmazunk így, tehát az agya nem jól dolgozza fel, és akkor ugye a romlott ételnél nem lép működésbe az a reakció, hogy kiváltódik az undor, ezért nem eszem meg, hanem nem váltódik ki az undor, és simán megeszi a romlott ételt, és akkor ennek mi az eredménye? Hát vagy gyomorrontás, vagy kiszáradás, vagy szóval valami komolyabb dolog. Ugyanígy a saját testszag. Ugye a testszagokat is valamiért természet ugye ránk teremtette, de a társadalmi elvárások miatt ma már nehezen viseljük a saját testszagunkat, és akkor ugye megszimatoljuk magunkat, mondjuk egy 3 napos ilyen erdőjáró túra után, és azt mondom, hogy fú, hát már nem bírom elviselni, mert megyek is a zuhany alá. De a demensnél ez nem váltódik ki, megint csak. Tehát valószínűleg ő semmi problémát nem lát abban, hogy nem lehet körülötte megmaradni. És ez az egyik oka egyébként annak, hogy a fürdés akkora problémát tud okozni, mert semmiféle motivációja arra neki nincs, hogy ő megfürödjön. Hát így jó, ahogy van. Nem érzi a testszagot, vagy nem regisztrálja, mint rosszat, nem zavarja az, hogy kicsit itt-ott ragad, mindegy. És hogyha nincs motiváció, akkor miért kéne fürödni, ami egyébként egy tortúra. Tehát ez a szagoknak a lényege, hogy nem, vagy a megváltozásnak a lényege, hogy úgy nem regisztrálódik az, hogy ez egy rossz szag, és ezért nincs rá reakció sem. Most mi következik ebből? Ebből nagyon-nagyon következik az, hogy a gázcsap az nehogy valami módon bárhogyan hozzáférjen. Tehát azt akkor le kell zárni, plombálni, dobozt rakni rá bármit, de nehogy az legyen, hogy nyitva hagyja a gázcsapot. Ugyanígy ne férjen hozzá a vasalóhoz sem, mert ha mondjuk rajta hagyja az ingen a vasalót, mert ugye a memóriája már nem jól működik, és nem érzi azt az égett vasalás szagot, akkor ugye felgyullad a ház. Picit túlzok, csak egyébként ezek reális veszélyek. Aztán a vegyi anyagok. Tehát például demenciában ez egy nagyon súlyos dolog volt, aminek én magam voltam. Nem a szemtanúja, csak egy betegnek volt a leírásában, amit a cég adott, hogy a hipó az egy olyan üvegben volt, ami neki nem hipónak látszott, bleachnek hívják, ezt angolul, és nem volt így ráírva, hogy bleach. És fogta és megitta, valószínűleg teának gondolta, mert a takarítónál előhagyta. És akkor látta, hogy ez egy ilyen üveg, tea, hát olyan vagy limonádé, szagát ugye nem érezte, ezt az átható ilyen hipószagot, és fogta megitta. Nagyon komoly kórházi kezelés lett utána belőle, és ez a csoda, hogy életben maradt kategória, de hogy van ilyen. Tehát a legjobb az összes ilyen vegyi anyagot is olyan helyre elrakni, ahol nem férhet hozzá. Mert egy demensben, értsd jól, amit mondok, nem bízunk meg. És azért nem bízunk meg, mert az agyi változásai miatt bizony lehetnek ilyen dolgok, hogy valamit másnak néz, nem tudja beazonosítani, mert a tárgy felismerése már nem olyan, az érzékei már nem olyanok, tehát adott esetben a szaglása nem jelzi neki azt, hogy ez egy kemikália, és akkor megissza. Meg megeszi a romlott ételt, meg nyitva hagyja a gázcsapot, meg hát az, hogy nem zuhanyzik, az ugye egy ilyen másik kategóriájú napi probléma, de ez is benne van. Tehát nagyon-nagyon fontos az érzékek megváltozásáról tudni, úgyhogy a szaglásról ennyit, és hamarosan jövök a következő érzékeléssel. Sziasztok!